Sziasztok, srácok! Sem. Jaj. És ugye láttam egy hajót, és azt ahogy most ki akarjuk rútolni. Ja. Ne! Ó, ne! 2, 1. Ne! Oh, jó, kösz. Ma, fú, most meglőnek. Léci, védj engem. Igen, lehet lőni sákért. Azt nem íjjal, azt ő íj nélkül, de azt meg lehet ízelni. Van még egy kis blokkom. Ó, hogy menjek át? De a Cropsidenek építenem. Léci, hagyd ilyen freelance az elejétrát. Léci. Rögítés. Léci. Bombasztikusan jó. Ez az én csákom. Eltűnés átka. Olyan jó. Várjál. Wii. Amúgy ajdalom. Tessék. Viszont a csákaimat. Lakimat. Aha. Az. Elvittem már. A fel! A izé! Az létsz, az enyém legyen, léci. Én házamból lesz. Az enyém, de nem akarok előkni. Mit? Jó gyorsan állsz, ezt hallod. Valószínűleg egyes blokokat ezzel darálni lehet. Ozzuk, milyen gyorsan szedsz obszidiánt? Már kiszedte! Oh my god. Most nem craftolok shulkert. Nem. Én craftolom már a shulkert. Oh yeah! Új, minden lepítok bele. Hát tudom, színű, az is elközeljén lesz. Ó, de minden lepakot, hogy nem kell vissza ilyen blokkokat. Pontosan 20 purpur blokkot szedtem amúgy. Pillanat. El akarom rendezni. És még kényelmes és ez a súlykerek közlekedni. Viszem a képkeretet, már kell az izénbe. Meg ezt is viszem. Most amúgy mindent viszek. Úgy még lootom az Zen City-t. Még mindenképp lootoljuk az Zen City-t, mert lehetnek ott izék. Hú, de befostam. Tudod mi kéne? Még egy Zen City. Vagy egy hajó. És van valami? Aj, nincsen semmi. Ah. Hogy megyek most át oda? Hát kéne.
Várjál, nem kell átóképíteni szerintem. Jó, átépítettem. Én meg súlykerekre vadászni. A jó kis sújtás 5, törhetetlenség 3-as kardommal. Törhetetlenség 3. Igen. Vagy az növényi. Aha. Ezt én szereztem. Még a súlyke meghalt. Van nálad kaja? Hozzám mi akkor. Ne, meghalok! Ne! Ne! Help! Jaj, majdnem megdöglöttem. Ne. Nekem van, de így is majdnem megdöglök. Ó, és hogy megyek én most lefele? Nem tudsz ide jönni? Értem. Vizet letenni. Azt szerinted én mit csinálok? Jó van gyógyítás. Ez az. Jó van gyógyítás, Poti. Na jó, most nagyon magas. Tudtuk ugrani. Jó. És... Oké. Nem, és csak eltalál. Ó, ne! Jó, meghalok. Nem már! Oj. Meghaltam. 3 szívem van, ezek a nyom... Nem. Ne. Nem a... Nem, és csak eltalál. És eltelepoltál megulatni. Valami kajám van. Nincs semmi kajám, csak... Kezdődje. Jézusom, elteleportáltam mint az aljára. Tudom. Nem tudok. Tudom, de meg fog dögni, ha nem hílelek. Nem. Meghaltál, mint. Szerintem hagyjuk a picsába most már ezen szívt. Nem most, majd ezt az olyan egész egy... Hogyne. Ezt megölöm, hátadó vizét. Ez az! Jó, van még egy súlykám, de azért még meglőnek engem. Amúgy... Szeretném néhány blokkot. Várj, szeretem blokkot. Egy meghalt. Egy darab, neki most lesz 3 súlykám, nem adom. Itt van még a súlyker. Elteleportált. Most úgy nem menjünk már föl. Már szerintem nem menjünk haza. Menjünk, keresem a koordinátákat. Mindenképp. Lementem a koordinátákat, okés? Várj, screenshot, hogy várjál. 17.
38, 66, 20, 36. Felejtem a koordinátákat. Na, hazakoordináták azok megvannak. Na. Én megyek, majd gyere. Te gyere már! Egyik 20 főtöt. Te nem tudsz elfutni, gyere már erre! Hogy? Szépen mit csinálok? Ott vannak szétszóródva. Ez a tiéd? Azt tartod fel. Ott már vérted. Ezt meg vedd föl. Most menjünk már. Gyere, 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 gyere. Nézzem a koordinátákat. Leírom. 6, 5, 2. Tehát merre csökken? Erre kell mennünk. Egy online blokkot. Igen. Ja. Valószínűleg otthon bepakolunk. De rengeteg segít. Pontosan. Egy-kettő kötöző kerül. Köszönjük, hogy itt voltatok. Én Brutni voltam. Sziasztok!